Én most készültem el annyira, hogy már csak a motorkerékpáromat kell felkössem az autóra, de ez elég érdekes figura, mert esik az eső. Én indulnék, de nem kell senki utánam igazodjon, mert én keresztúrfele kell menjek, mert van egy fél órás dolgom a polgármesteri hivatalba, meg édesapámnak is valamiket át kell adjak. Úgyhogy az lesz, hogy mindenki a saját tempójába induljon, keresztúrfele nem kell jönnötök, mert nektek Szentpál-fele rövidebb, vigyázzatok, mert elég rossz az út, eső van, tehát a nagy gödrökre vigyázzatok, mert van egy pár, és azt valaki elkapja, akkor ott a pályafutása befejeződik, tehát homoródik, ami kiérsz a Brassói útra, csak óvatosan. Én keresztúrról, ahogy végeztem, folytatom az utamat Héjasfalva fele, és onnan fordulok Brassó fele. Menet közben tudjuk tartani a kapcsolatot, a lényeg az, hogy este Giurgiuba találkozunk, küldöm a pontot a Kauflandost, ahol fogunk éjszakázni. Ha valakinek kérdése van, írjon ide a csoportba, vagy hívjon. Ez volt az anyahajó utasítása. Indulunk a Kauflandtól, Giurgiutól, irány Edirnei parkoló, Bulgárián keresztül. A Barátság hídon elhagyjuk Romániát és belépünk Bulgáriába. A híd 1954-ben épült, teljes hossza 2224 méter. Bulgár földre érkezve megnézhetjük a még jelen pillanatban álló vámhivatal épületeit. Tankolunk egy kis olcsó motorinát, mivel Bulgáriában 6 lej környékén van a motorina ára. Bulgárián átvezető út 300 km hosszú. Vannak új épületek is, de az épületek zöme még a kommunizmusból maradt épületek. Anyahajó elindult. Úgy a falvakról milyen véleményetek? Hol? Bulgáriában vagy itt? Bulgária. Hát az... Sobán. És Bulgária. most már szemetes is lett. Igen. Nem volt ennyire. Maga a falvak, olyan elég. Olyan helyzet. Én jártam sokszor Bulgáriában. Ők szegények ők is. Igen. Szegények voltak, de nem voltak ilyen szemetesek. Az nagyon Balkán. Olyan volt, először mentünk, és ilyen nagyon fapados, és akkor egyből a sorompón át a fúlós. Fúnyugat. Igen. Ha bemented a német területet. Igen, úgy, hogy mondod. Úgy, ahogy mondod. Úgy, hogy mondod. Hát igen, mert azt a németek építették az egész partot. Paradicsomba.
Duster leszakadt rólatok. Miért itt hó voltatok? Még más úton meg. Hát mi a városban már lepattantunk rólatok. Russzéból már nem együtt jöttünk. Valahol ti máshol, mi megint más. Ilyen előzéseket beszoktam rakni. Ó, dupla záróvonal, semmit nem mond neki. Az azt jelenti, 2 kocsit kell megelőzni. Bulgária 6,6 millió lakosú állam. Ha már te, tudja a fészkes meg. Sajnos az eső miatt elég keveset tudtam filmezni. Itt megérkezünk a határhoz, már sötét van. Jó 7 kilométeres kamionsor volt. Itt éjszakáztunk. Folytatás következik.